Az RWT a cseh gépgyártónk 2 géppel jött ki a kiállításra. Ez a SteelLine széria, ez egy új design széria, ez új arculati megjelenés, egy elegánsabb kivitelű gép maga külsőleg, felhasználóbarát kijelzővel, ami egy teljesen grafikus felület, ahol minden egység állítható és szabályozható. Lehet látni a gépnek a különböző funkcióit, hogy melyik egység mennyi ideig dolgozott. Van benne egy vészhelyzeti rész, ahol grafikusan megmutatja, hogy melyik rész van letiltva. Ezáltal a kezelő tudja azt, hogy hol van a hiba a rendszerbe, és ami még lényeges rész, van benne egy saját tolómérő rendszer. Betesszük a lemezt, és gyakorlatilag le tudja mérni a gép az anyag vastagságát. Itt látjuk a 2,5 mm-t, az asztal pozíció is 2,5 mm van. Innentől kezdve biztosan lehetünk abba, hogy helyes beállítással használjuk a gépet. Ebben van egy R csiszoló egység, amivel szalagcsiszolni lehet. Van benne egy D egység, amivel gyakorlatilag egy körtárcsás egység. Ezáltal sokkal nagyobb a leválasztási képessége ennek a rendszernek. És a harmadik az pedig az RWT saját fejlesztése, egy olyan megoldás, ami egy lamellás kevés megoldás, nem csak alternál, nem csak forog, hanem gyakorlatilag ez a 3 művelet van összekombinálva. És emiatt egy nagyon hatékony leválasztás jön létre. This machine is in the same working width as the last machines. You can see vacuum table. The vacuum fan is hidden inside the machine and the configuration is different. You can see that we are starting with the same unit, the grinding bell to remove primary bears. But here are the new units, 260 mm diameter of the disc brushes. One is clockwise, second is counterclockwise. With these units you can achieve maximum 1.5 mm radius. Some of the customers are focused just on 2 mm, very high aggressive radius, and some of the customers need just safety radius. It means 0.5 up to 1 mm radius. So every machine, every configuration will find his customer.